Antal Ferenc Ildikó vagyok, szeretettel köszöntöm a Bocskai Rádió nézőit és hallgatóit a Michigan állambeli Detroithoz közeli csipketáborból. Beszélgető társam Salamon József Sala, a 15. csipketábor kitalálója, vezetője, ötletgazdája, mindenese, majd elmondod, hogy melyik ezek közül, ami rád illik, illetve azt, hogy így beszéljünk először a mostaniról, aztán egy kicsit így a 15 évről, hogy látod a utolsó napját a tábornak. Hát az idei tábor is nagyjából ugyanolyan, de többi volt. A jelentkezők száma is nagyjából ugyanott van, szóval úgy látszik, hogy van egy mag, zökkenőmentesen lezajlott a tábor. Gyerekprogramok, felnőtt programok, hegedű, ének, minden volt. Hát ez egy nagyon a váza. Én amennyit láttam, mióta itt vagyok egy pár órája, már többet érzek belőle, úgyhogy egy kicsit meséljünk többet arról, hogy ez a nagyon száraz váz mögött mi van. Egyrészt az állandó mag, az nem 10-20, hanem 150-160 ember. Hát körülbelül igen, 160-170 ember. És honnan jönnek ők, és milyen korosztály? Nem, 2007-ben volt az első tábor, és akkor 80-an voltunk csak minden estől. Az első tábor, megcsináltuk, és volt aztán 2-3 gyerek. Többé mi felnőtt volt, tehát a mi gyerekeink voltak. És aztán 2008-ban már többen lettünk, ugye elment a híre egy kicsit, és akkor azon vettük észre magunkat, hogy ez úgy átalakult családi táborra. Tehát egyre több gyerek kezdett jönni, akkor a gyerekprogramot is komolyabban kezdtük csinálni. Nem gyerekfelügyelet volt? Hát addig mi úgy magunk között megoldottuk, de aztán utána kezdtünk hívni a gyerekfoglalkozásra is szakembereket Magyarországról, vagy Erdélyből, és külön termünk nincs, ezért sátrat béreltünk, vagy sátrat vettünk Kossuth-Toljára, és akkor padlót csináltunk, tehát ott tudnak táncolni a fiatalok, a gyerekek, és akkor van kézművesség külön, párhuzamosan, és van hegedűtanítás, meg minden. Szóval az van, hogy valahogy úgy a gyerekeknek köszönhetően, én úgy gondolom, hogy átment ilyen családi táborra, csak egyre többen kezdtünk lenni. És akkor így lett egy ilyen mag, ami 160-170, plusz-minusz még hozzájönnek. De mondhatjuk, hogy már fele gyerek? Legalább, nem? Nem? Csak úgy tűnik. Meg hát attól függ, a 10 éveseket hova soroljuk? Azok a gyerekek, a gyerekek, akik elkezdtük annak idején, azok most már mi felnőttek, mint tínédzserek. Tehát most nagyon nagy a szórás. A létszám a tínédzsereknek, tehát beszélek 30-40-ről, tehát ami nagyon nagy. És akkor van körülbelül annyi gyerek, 20. A gyereket most értem 3 és 14 év között. És akkor 14 is, 17-18 év között még vannak, tehát körülbelül ez egy úgy fele a tábornak ez a korosztások, utána vannak az idősebbek, de azt vettem észre, hogy ezek a tínédzserek kezdtek felnőni, ugye az idősek, főleg az amerikaiak kezdtek kikopni a táborból, úgy nem jönnek vissza. Vajon miért? Hát nem tudom, valahogy úgy átvették ezek a fiatalok a teret. Nem tudom, nagyon sok aki szokott járni rendszeresen a táborba, de hát amerikaiak, ilyen nemzetközi táncosok, akik szeretik a magyar táncot is, nem nagyon jönnek vissza. Tehát nagy százalékuk már nem jön, már egy pár éve vissza. Szóval és nem a Covid-dal kapcsolatos? Nem hiszed? Nem tudom. Nem tudom, de ez nem baj, csak mondom, hogy változik a tábor. És mi volt? Én szerintem a többség az New Jersey-ből jön. New Brunswick azon belül. New Brunswick, nagy mag, azok jönnek, és tehát a csürdöngölő jönnek New Yorkból, Washington DC-ben van egy csoport, akik majdnem itt vannak, Tisza. Most már Chicagóból is kezdtek járni, Torontóból. Érdekes módon Clevelandból nem jön senki. Pedig várjátok őket is szeretettel, ugye? Várjuk szeretettel, de úgy látszik a cserkészet túl lefoglalja őket, vagy valami. Hát cserkésztábor is van egész biztos, nyáron, mondom, de mondjuk pont most nincs, tehát aki akar, el tud jönni. Na, so.
Még egy kicsit visszatérnék én erre a 10 évesekre, mert azért nekem is van 10 éves fiam, aki még velünk nyaral, de már érzem jelét annak, hogy előbb-utóbb másra szeretne, és azt gondolom, hogy itt az is nagyon jó dolog, és valószínűleg ebben a szabadságban lehet a kulcs, hogy ezek a családi, mármint nem ezek, hanem ez a családi összejövetelben nem esnek ki ez a korosztály, hanem itt vannak, sőt, ahogy mondott, 30-an. Azért ez nem feltétlenül jellemző. Lehet, hogy az ő szüleik nincsenek, de akkor is együtt vannak, náluk sokkal fiatalabb és sokkal idősebbekkel. Tehát azért azt gondolom, ez egy nagyon jó dolog, hogy őket valószínűleg ez a szabadság, amit említettél, az is nagyon vonhatja a népzenén mellett kívül. Hát igen, mert gyerekkoruk óta ismerik egymást, ilyen barátságok alakultak ki, és akkor... Ez egy fix pont, nem a nyárban. Ezt ez olyan, mintha tegnap találkoztak volna, folytassák tovább, szóval úgy megszokták ezt az egészet. Hogyha a szülő nem tud eljönni, akkor eljön. Szóval most már oda jutott, persze a szülők mindig jöttek, amikor kisebbek voltak a gyerekek, de most már 18 éves, akkor már a szülő elengedi, hogyha nem tud jönni. És akkor térjünk egy kicsit még vissza a meghívottakra, hogy kik vannak itt voltak most már lassan múlt időben idén, és van-e valami koncepció minden évben, van valami tematikája, vagy mi szerint alakul majd a következő, de most először erről, hogy most kiket hívtál oktatni. Én próbálom a tanárokat úgy idehívni, meg a zenekarokat is, hogy itt választunk egy tájegységet, hogy honnan lesz a tánc, és akkor egy sok tehetséges táncos van, de próbálok kiválasztani az én ízlésvilágomat megközelítő valakit, és akkor az idén a zenekar az Magyarországról van, az Agyva Banda, meg velük van végül is a táncos fiú az a zenekarukban is benne van, tehát mind besegítő, szeret harmonikázni, meg énekelni. Tehát a zenekar az Agyva Banda, a táncosok, a felnőtteknél az Kádár Ignác, Náci, Csíkszentdomokosi, és Defendi Rén, Pinci, budapesti. Ők együtt táncoltak a Budapest együttesben, ami most a nemzeti együttes, és a Nácit azért is választottam, mert hogy a zenekarnak is tagja, másik az, hogy a táncanyag, ami volt választva, az Boncidai és Felcsiki, ő meg Csíkszentdomokosi születésű. Az ő nagyapja volt a legjobb táncos a környéken, ott a faluban, és tőle örökölt a tehetséget, nagyon tehetséges, és ők Boncidait és Felcsikit tanítanak, és akkor a gyerekeknél vannak Magyarországról a Fundák Kristóf és Fundák Kaszai Lili, ők házaspár, és ők ott a Vadózsa tánccsoportot vezetik. Nagyon jók a gyerekekkel, szóval az idén rába kezdi az anyag. És akkor sikerült idehozni a Gábort, meg Violát. Ők a nyubrunszki befejezték a kácsépéskedést, de mielőtt befejezték volna, akkor írtam az illetékeseknek, akik felelnek róluk Budapesten valami, és jóvá hagyták, hogy maradhatnak. Még egy év. Akkor a repülőt átcsináltuk, hogy maradjanak még egy hetet. Szerintem szívesen. Ők besegítenek délután. Van egy csomó tínédzser fiú, aki hegedül, délelőtt is, délután is. Nem tudnak tánctanításon részt venni, ezért 3-tól 4-ig van egy másik anyag, a kalotaszégi román önvörkitelt tanulnak, és akkor azon ők is részt tudnak venni, és ezt meg Gábor meg Viola vezetik. És akkor délelőtt a kézművességgel foglalkoznak, akkor ezt csinálják, és van van 2 lány és egy fiú Kanadából, a Szilvi, a Jessica és a Dobi Gabi, ők is a kézművességgel foglalkoznak délutánonként, meg volt 2 mesejáték, amit bemutattak a gyerekeknek ezen a héten. A zenekarnak hétfőn volt egy ilyen 50 perces koncertje, és ma lesz a gálaműsor. Tehát ma többnyire azok lesznek, akik
akik itt tanultak, és bemutatják, főleg a gyerekek bemutatják, hogy mit tanultak, meg ilyen. Van egy Fazekas Levente, ezt nem Ja, említetted. tényleg. Igen, ő a Hebezes zenekarnak a primása, ő már, én nem tudom hányadszor jön, tehát őt hívjuk már, nem tudom, 10 éve, mondok egy számot, ő tanítja a gyerekeknek a hegedűt, és a haladóknak. Tehát akkor a hegedű, meg furulja, ugye? Hát és akkor ő hegedűt, annyian vannak, ő hegedűt tanít, és akkor van a Salamon Soma, aki furuját tanít, meg harmonikát, ha valaki, és akkor itt van a felesége Somának, az Enyedi Ágnes, aki éneket tanít. Ő a Gyergyóba született, de azt neki költöztek Magyarországra, és nem tudom, ha jól tudom pontosan azt, tehát az édesapja boncidai, vagy azért nem tudom, valamelyik a szülő boncidai, és nagyon jól ismeri ezt az anyagot. Úgyhogy szerencsések voltunk ezzel. És a jövő? Meddig lesz csipketábor? Hát azt nem tudom. Jövőre lesz csipketábor? Valószínű lesz, de igény van rá, de ilyenkor mindig úgy van, hogy azt mondom, hogy többet nem csinálom. Minden akkor, évben? Akkor pihensz egy kicsit rá, és akkor oké, gyere. Ezt most utolsó nap délutánján beszéljük, tehát így kell helyén kezelni. Hogy ha most kéne döntsek, akkor azt mondanám, hogy nem tudom. De okosan nem most döntesz. Nem, hát ezt át kell gondolni. Hát még le kell üljek a tulajdonosokkal, még nem tudom, mi van az ők fejükben, szóval én akarhatom De nem mutatták elét, tehát ahogy mondtad, nem szerették mutatták, titeket. de nem beszéltünk még a jövőről, szóval addig, míg velük nem beszélek, meg lássam, hogy milyek a körülmények, meg ilyesmi, addig nem döntök se igennel, se nemmel. Köszönöm, hát én kívánom, hogy még sok csipketábor legyen, és legyen erőtök, és akarat, és igény arra, hogy ezt folytatni kell, sem pont azért, mert hiánypótló. Az a hiány, az sajnos van, úgyhogy ez nem fog változni. Itt van egy csapat, aki ezt szervezi, szóval az egy dolog, hogy mit tudom én vagyok az arca mondjuk a csoportnak, vagy én vagyok a vezetője, és akkor velem akar mindenki beszélni. Mindig mondom Zsoltnak, hogy beszélj mással is. hogy tudom, hogy ez van, és az elején addig, amíg nem kezdünk el készülni a táborra, tehát a vízon meg ilyesmi, többnyire egyedül csinálom, de utána itt van egy nagy csapat, amely bekapcsolódik, és itt nagy komoly munka van, amit ők itt végigvisznek, tehát enélkül a csapat nélkül ezt lehetetlen volna megcsinálni. Hát akkor nekünk is kívánjuk, hogy Szóval legyen erejük, energiájuk együtt folytatni. Hát remélem, hogy lesz kedvük, hogy folytatni ezt, mert hogyha ők nem akarják, akkor én hiába akarom. Ezt egyedül nem tudom megcsinálni. Köszönöm. Én is köszönöm. Beszélgető társam Magyar Kálmán, becenevén Öcsi, illetve ifjabb Magyar Kálmán, becenevén Öcsi, a csipketábor szakmai vezetője. Kálmán, én édesapádat ismertem meg először, most itt a táborban téged. Nálatok ez több generációs, ez a néptánc szeretet. Ugye ő volt gyakorlatilag az amerikai magyar néptánc mozgalomnak az elindítója, lelke, és ne is beszéljünk múlt időben, hiszen még most is, bár Magyarországra költözött, de onnan is fél szemét itt tartja, és sokszor itt is van. Úgyhogy te már ebben nőttél bele,
és viszed helyette is, és már a gyerekeid is viszik tovább ezt az örökséget, és itt vannak már nem is résztvevőként, hanem oktatóként. Hogy zajlik ez nálatok? Hogy alakult? Hát itt édesapám kezdte a csipketábornak az előzetes részét, ez a úgynevezett szimpózium, ami 70-es évek végén kezdődött, és minden 2 évben tartottuk meg, és mi ott gyakorlatilag ők szervezték ketten, nem? Ők szervezték, a szüleim, és más társakkal is, de ők voltak a főszervezők, és mi ott nőttünk fel a nővéremmel, az Ildikóval, hagyónevet Ildikóval, aki tanultunk a magyarországi zenészektől, akik jöttek minden évbe, több zenekar jött mindig, táncosok, stb. Tehát annak is ez volt, bocsánat, hogy megszakítalak, a koncepciója, hogy otthoni zenészektől, táncosoktól tanuljanak Igen, pontosan. Mert hogy itt is ez van. Igen, zenészek és táncosok. És akkor, amikor abban maradt az a tábor, ugye a szüleim ugye visszakötöztek Magyarországra, illetve mi már akkor eléggé felnőttünk, és akkor a csipketábor ugye átvette ezt a tradíciót, hogy egy keleti parti tábort alakítani. Hát az egyetlen. Igen, és az egyetlen. És hát az egyetlen igazán 1 hetes felnőtt tábor. Nekem az érdekesebb a táborba, hogy annyira kifejlődött már, hogy ez egy több tábor egybe. Van gyerektábor, kamasztábor, felnőtt tábor. Van zenetábor, itt van ének, és van tánc. És aki akar fröccsözgetni, és csak hallgatni nagyon jó zenét, és mulatni, annak is van ez a tábor. Tehát műkedvelő, profi, szakmai, korosztályban minden. Igen, és nem csak korosztályban, hanem nemzetiségben is, ugye? Mert bár magyar tábor, sok itt a nem magyar résztvevő. Igen, nagyon sok nemzetközi résztvevő van. És ugye a családon belül ezt az Ildikóval ugye mi örököltük ezt a hagyományt, hogy megszerettük a néptáncot, népzenét, és átadjuk a fiatalabbaknak, ugye a szüleim. Most már mi átadtuk a mi gyerekeinknek is, annyira, hogy ők már minden évben járnak ide már 15 éve, és most már itt is dolgoznak, idézőjelbe tehetem. Csenge lányunk, az tanítja a kicsiket hegedülni, ő 19 éves, a fiunk Soma, aki 16 éves, az most töltött Magyarországon 1 évet, Óbudai zeneiskolába járt, és rendes iskolába is ott. Most jött vissza, egy nagyon-nagyon megerősödött zeneileg, és ő játszott táncházakba, illetve a gyereksátorba ő kísérte nappal a tánctanítást a gyermekeknek. És tehát így adjuk ezt át tovább, és hát lehet, hogy mi akkor még lesz egy generáció az alatt is, majd látjuk, még fiatalok vagyunk, de majd ez, bízunk benne. Hát ez rajtatok és rajtuk, mert azt látom, az én személyes tapasztalatom, hogy a szülők, a gyerekek akkor kerülnek ebbe bele, ha vagy beleszülettek, vagy a szüleik viszik. Tehát magától egy gyermek nem megy el egy táborba, valami kell, egy plusz motiváció. És nyilván a családotokban adott volt, de sok gyerek számára nem, mert nem mindenki születik a magyar családba, vagy a Hajdú-német családba, vagy akár a Kosbor családba, ugye, hogy mondjuk néhányat is biztos van még sokan, hogy nem akarok senkit kihagyni, úgyhogy inkább abba hagyom, de hogy itt vannak olyanok is, akik nem ilyen szorosan kötődnek. Tehát a tábor nekik is szól, nem csak egy szakmai zárt családi tábor, és viszont ahhoz az kell, hogy valaki hozza, vagy küldje őket. És ha jól tudom, kell is ide, tehát a gyerekek szülőkkel jönnek, vagy együttesek, tehát jól igen, tudom? Igen, tehát van az, aki, tehát egyéni ember jön, ugye, vagy egy táncos pár valahonnan, most idén nagyon messziről is jöttek, és újabb helyekről, mint Wisconsinból például, és voltak, ami nagyon érdekes volt, de igen, tehát jönnek tánccsoportok, néha zenekarok, komplet zenekarok is jönnek tanulni, szóval egy nagyon vegyes társaság jön össze itt. És a generációs váltás, amiről beszéltük, ez a zenészekre is vonatkozik, ugye? Tehát ott is vannak ilyen átadások. Hát igen, ugye a mi családunkban főleg, és a hajdúnémetéknél is, és vannak ugye más családok, például ugye a Salanak a fiai még mindig mai napig hegedülnek, tehát ezt betartják ők is a hagyományt, és zeneileg nagyon fontos, mert ugye kevesebb a zenész, mert ugye az gyakorlat és stb. Tehát az gyerekkor óta kell csinálni. Most már látjuk, hogy akiket a gála műsoron fogjuk látni, azok itt kezdték ugye 15-16 éve, és most már
olyan hegedűsök, hogy először boci-boci tarkát tanultak ugye velünk nagyon régóta, több mint egy évtized óta, és most már a boncidai frissárdást úgy nyomják, hogy nem igaz. Tehát, és ezen a héten voltak olyan bulik, hogy csak a fiatalok muzsikáltak kint a tűznél, vagy a táncházba, ahol abszolút hallgatható, élvezhető és táncolható volt az egész. Tehát én úgy érzem, hogy jó kezekben vagyunk a jövőre a táncház mozgalomba, és ebbe a táboron belül is. Mind a zenészek, mind a táncosokat, abszolút, mind az éneket illetően. Igen. Hát akkor adja Isten, hogy még sok-sok csipke tábor legyen, mert ugye van ahol, és ezt is beszéltük pont a Saláika, ugye a csipke együttes megszüntet. Van, ahol tényleg már csak a tábor maradt. New Brunswick szerencsésebb, és vannak még együttesek, de ez megint csak egy átmentési eszköz a magyar hagyomány, magyar népzene, népi kultúrának a átmentésének az eszköze. Úgyhogy azoknak, akiknek csak ez maradt, különösen fontos, de mindenkinek. Igen, nagyon fontos, amikor nézzük, hogy hogyan üti meg egy valamilyen egy közösségi történő dolog egy közösségbe, akkor vannak ilyen táncház, vagy ami egy pár óra, az nagy hatása lehet. De akkor vannak ilyen fesztiválok, mint a Pontozó, az 2-3 nap, és akkor van egy tábor, és az egy hét. És igazán ugye keményen dolgozunk azért, és nem alszunk sokat, mert igazán tömörítjük ezt az egész 365 napot ugye hétbe, hogy kimulassunk magunkat, és a baráti körök, és a kapcsolatok, és olyan emberek, mint a professzor Salamon Soma és Enyedi Ági, akivel ugye beszélgettek is ma, hogy tehát azt a kapcsolatot tanulni egymástól, stb. Tehát a tábor, én szerintem az a leghatalmasa15 fontosságú dolog a népi mozgalomba. Nem csak tudom mondani azt, hogy itt, hanem amikor én gyermek voltam, 14, 15, 16 éves korunkban jártunk Jászberényi táborba, és ott nagyon megtanultunk zenélni. Ott kapják a legnagyobb dózisban Igen, és nem lehet, ugye 7 évig az ember teljesen benne van. És mai napig nagyon jó táborok vannak Magyarországon, de ez egy igazi észak-amerikai experience, ami itt minden időbe kezdődik, és nagyon meg van szervezve, és folyik a program, nincsenek hosszú szünetek, frappáns az egész, és lazítani éjszaka lehet. Igen, sokszor sajnos. Hát igen, de azt a részét is meg kell élni. Igen. És hát majd kialusszák magukat otthon az emberek, tehát arra sincs annyi idő, mert tényleg ki kell maxolni. Tehát annak, aki ez egyszer van, csipketábor egyszer van egy évben. Én ahány emberrel beszélgettem, aki néptáncban benne van, mindenki úgy beszélt a csipketáborról, mint a habatortán, az év nagy eseménye. Tehát mindenki ezt várja, és gondolom, hogy most is így van, és akkor a táboron belül meg a gálát várjuk most mindannyian együtt. Igen, nagyon fel vannak készülve a gyermekek, fogjátok látni egy nagyon komoly zenei program, ének és tánc, és persze a felnőtt diákjaink is, felnőttebb diákjaink, és a magyarországi erdélyi vendégek hatalmas táncprodukció és ének-zenés produkció lesz, szóval nagyon várjuk. Ja, köszönöm szépen. Köszönjük szépen meg is. Beszélgető társaim Enyedi Ágnes és Salamon Soma. Tordasról jöttek Magyarországról a csipke táborba. Sziasztok! A tábor utolsó napján, ahogy jól értettem, neked Ágnes első, Soma neked már a 3. csipke tábori élményed. Milyen volt ez a hét, és milyen mondjuk összehasonlítva az előzőekkel? Öröm látni, hogy minden egyes alkalommal az ide látogató fiatalok hihetetlen fejlődésen mennek keresztül.
megmerem azt kockáztatni, hogy az otthoni zenészekhez képest összehasonlítva is párját ritkító, amilyen technikások, például a fiatal primások, meg amilyen lendülettel felállnak táncolni mindannyian, és amilyen szeretettel és lelkesedéssel megélik. Tehát olyan, van egyfajta fegyelem bennük, meg van egy nagyon jó kohézió, egy nagyon jó összetartó erő. Azt kell mondanom, hogy otthon az ember ritkán találkozik ilyennel, mint amit itt. Tehát, hogy én egy picit azért is szívesen jövök ide, mert a 90-es évek, meg a korai 2000-es éveknek, a gyerekkoromnak a meghatározó, nagyon-nagyon bulizós, nagyon összetartó, nagyon őszinte népzene, néptánctábor hangulatainak a gondolati, érzelmi reminiszenciáit vélem itt felfedezni, és otthon már nem biztos, hogy ez olyan nagyon egyértelmű, hogy mindenhol jelen van. Nem tudom ennek mi az oka, minden esetre én nagyon örülök annak, hogy itt a világ másik felén ez ilyen szépen és ilyen nagy erővel, energiával virágzik. Köszönöm. Neked is ez az élményed így első Igen, először táborozóként. Vagyok itt táborozóként a Csipke táborban. Ugyan Amerikában már sokszor jártam, és a táborozóknak egy nagyon nagy részét ismerem. Így az elmúlt évek alatt, itt-ott, Amerika mindenféle részéről, területéről, városaiból nagyon sok ismerőst sikerült összeszedni az évek során, és ők most itt vannak, legalábbis nagyon sokan itt vannak közülük, és annyira jó együtt látni ezt a sok embert, és ahogy Soma is mondta, nagyon jó a hangulat, nagyon jó a közösség, nagyon szeretetteljesek az emberek egymással, velünk is, akik Magyarországról jöttünk. Nagyon-nagyon jó a szervezése a tábornak, tehát látszik, hogy már sokadik 15. tábor, 15. tábor. Tehát olyan hozzáértéssel, olyan jó érzékkel van kitalálva minden egyes program, minden napra jut valami érdekesség, valami különleges játék, valami olyan program, ami olyan hagyománynak a felelevenítése, ami tényleg teljesen egyedivé teszi. Én nem is tudom, hogy létezik-e ilyen tábor. Vagy Amerikában nem. Nem tudom, de itt biztos, hogy tényleg egyedülállónak hat, és nagyon-nagyon magas színvonalon zenélnek, ahogy Soma is mondta, a fiatalok, és ahogy hozzáállnak ez az egész világhoz, a népi kultúrához, az tényleg példaértékű. És hát vannak itt nagyon jól éneklő lányok is. Te éneket tanítottál? Én éneket tanítottam, hallatszik is a hangomon, hogy most a 6. nap. Nehéz már megszólalni. Nagyon szeretnek énekelni az emberek, szívesen énekelnek, jól énekelnek. Boncidai népdalokat tanultunk, erdélyi, kisztamos menti táncokhoz kapcsolódó dalokat, és hát nagyon nagy örömmel tanulták, nagyon figyeltek, olyanok is beültek éneket tanulni, nagy figyelemmel, akik nem tudnak magyarul például. Tehát olyanok is vannak itt, akik többedik generációs magyar fiatalok, hát fantasztikus, hogy gyönyörűen beszélnek magyarul, gyönyörűen énekelnek. És olyanok is, akiknek származásilag akár semmilyen közük nincs a magyarokhoz, de olyan örömmel jönnek ide már sokadik éve, és találkoztam már sokukkal Erdélyben is, Magyarországon is, mindenfelé táborokban, táncházakban, hogy olyan örömmel, olyan lelkesedéssel tanulják a magyar népzenét, néptáncot, hogy fantasztikus. Tehát ez minden alkalommal olyan megható, amikor ilyet látok itt Amerikában. Tehát nyilván az első táborom, de azért különböző rendezvényeken, táncházakban már láttam ezt. És nagyon jó látni, hogy így össze tudnak tartani a magyarok itt Amerikában is. Legalábbis egy bizonyos réteg. Legalábbis a magyaroknak de maga egy olyan néptánc, része, népdal, akinek nagyon fontos a néptánc, igen. néphagyományok, a népi kultúra, és így megtalálják a kapcsolódást. Sok olyannal találkoztam így az évek alatt Amerikában, akik azt mondták, hogy ők ide érkezve, Amerikába költözve fedezték fel újra maguknak. Így van. És úgy nagyon jól tudtak kapcsolódni hozzá a közösséghez, felfedezték, ami otthon magától értetődő lett volna, de nem annyira érdekelte őket, hogy hú, de szép ez a népzene, jaj, de jó ez a néptánc. Igen, csak egy párhuzam, engedjétek meg,
mi 1 éve élünk itt Amerikában, és a 3 gyerekem cserkész, nem, csak egyik táncolna, csak nincs olyan fizikai körülmény, távol vannak a New Brunswicki táncosok, de cserkészkednek, és azt mondták, hogy annyi népdalt nem tanultak otthon, mint itt. Tehát még a cserkészetben is, ahol nem is ennyire egyértelmű a kapcsolódás. Tehát azt gondolom, hogy a néptánc, népzene az itt egy túlélési eszköz. Mit szólsz, és mit szólsz a furuja oktató? Mit szól ehhez a furuja oktató? A furuja az egy viszonylag újabb keletű hangszer itt a csipketáboron belül. Én nagyon örülök, hogy már jó pár éve be lett vezetve, és hát hihetetlen látni egyébként az, hogy szépen fejlődnek a furiás növendékek is. Ugye azt nagyon fontos tudni, hogy a magyar népi furiát azt Amerikában hát problémás tanulni. A hegedűs növendékek azok évközben és különféle zeneiskolákban feltételezem, hogy húzzák a hegedűt, de ugye a népi furiát azt Amerikában nem lehet tanulni iskolában, maximum blokkflötét lehet tanulni, ami egy teljesen más felépítésű hangszer, és teljesen más dolgokat tanulhat az ember. És tehát az olyan népi hangszereknél, ami nem hegedű, tehát ami nincsen benne a klasszikus zenében is, még nem világszerte elterjedt, ott kifejezetten fontos az, hogy legyen egy olyan hét, amikor egy oktató az intenzíven együtt tud lenni a tanítványaival, mert utána telik az év, és maximum legjobb esetben ilyen online órák formájában lehet ezt a tanítási tevékenységet folytatni. Tehát a furiával is az a helyzet, és én nagyon bízom abban, hogy a továbbiakban még több furiás lesz, mert nagyon-nagyon sok olyan előnye van ennek a hangszernek, mert nagyon sok olyan tulajdonsága van a furiajátéknak, ami a népzenén belül egy nagyon egyedülálló kifejezésmód, és másmilyen, mint a vonós anyag. Persze én egyébként Hazabeszélsz, de... nem beszélek haza, nem állok a vonózenével egyáltalán hadilában. A magam szerény módszereivel abban is részt tudok venni, mert harmonikázom, és ugye magyar népzenében több területen, főleg Erdélyben tulajdonképpen a kísérő szólam erősítésére, vagy a kísérő szólam úgymond modernizálására megjelent a 20. század későbbi évtizedeiben a tangó harmonika. Tehát én igazából és most is neki gyakorol. Ez igen, ezt szeretem, amikor úgy elvonulnak, és akkor gyakorolgatnak. Meg se rendeltük. Igen, és az a helyzet, hogy tényleg hihetetlen lelkesedés van, és tényleg nagyon-nagyon nagy öröm. Én merem remélni azt, hogy azok, akiknek mi zeneileg itt adunk valamit, nekik ez sokat jelent, de nagyon fontos az, hogy akit ide elhívnak zenélni, annak legalább annyit, ha nem többet. Ez nagyon fontos. Tehát, hogy ti is sokat kaptatok itt ezen a héten. Még úgy is feltöltik az ember, hogy hát nem a 13 órás alvásokról szól ez a tábor nyilván. Tényleg? De ettől függetlenül olyan energiákkal tölti fel az embert, ami utána elég sokáig kitart. És látszik is egyébként, hogy mindenki igyekszik minél többet mulatni, minél több energiát magába, azt mondja, hogy utána a következő csipketáborig hajtsa őket a lendület, és hajtja. Kell is, mert nincs közte másik tábor. Tehát, igen, hogy nekik ez tényleg egy egyszeri esemény, amire... Várnak egész évben az itteniek. És mindenki olyan jókedvű, pozitív, hogy nincsenek problémák, nincsenek ilyen drámák, nincs rossz kedv, nincs kiborulás, tehát mindenki úgy el van, és olyan jó hangulatban, nyugodtan, kiegyensúlyozottan, így rengeteg program, tehát ugye a gyerekeknek is, hát nagyon sok különböző ilyen kézműves foglalkozások, nagyon jól ki van találva, meg van tervezve az, hogy minden gyerek játszon is, énekeljen is, zenéljen is. Mindenből kapjon. Kicsit kézműveskedjen, megvan az ideje a focinak, mindennek. Tehát minden a fürdésnek nem látszik a tó, de tegyük hozzá, hogy az is van, és azért itt Amerikában nem jellemző, hogy a tóba csak így bemész és úszol egyet. Igen. Tehát, hogy a Sala említette a szabadságot. Ti is érzitek ezt itt? Abszolút, és hát fontos megemlíteni, hogy nem tudom, hogy most itt a műsorhoz fog-e társulni valamilyen drónfelvétel, de hogy egy gyönyörű helyszínen vagyunk, ez mindig ámulattal nézem, hogy van egy nagyon-nagyon csábító, dzsumbújos erdő, ahova még egyébként nem mentünk el mi kirándulni, és akartunk, de majd holnap mindenképpen.
van ez a gyönyörű tó, lehet fürdeni, lehet csónakázni, van egy kis sziget, tehát egy olyan idilli közeg, tényleg egy olyan városról lemenekülős, és minden részlete a szervezésnek, kezdve az étkeztetéstől, folytatva arra, hogy az anyag, tehát a táncanyag, a zenei anyag az a lehetőleg hatékonyabb formába kerül átadásra. Nagyon fontos, hiszen egy 5-6 napos tábor, nincsen olyan túl sok idő, és egy komplett táncanyagot, azt nagyon hatékonyan, komplett zenei anyagot nagyon hatékonyan kell tudni átadni, utána nem csak ez az 5 nap alatt minél többet memorizálni tudjanak az érdeklődők, hanem hogy utána a év fennmaradó részében is tudják ezt fejleszteni, ezt a tánctudást. És tudják, mert ugye Magyar Kálmán öcsi, ő szokta beállítani a táncrendeket esténként, és olyan változatos táncrend anyag van minden, tehát az egész táborban, és nekem ez már tavaly és a 2019-es alkalommal is feltűnt. Egy csomó minden olyan, úgymond, hát ez nem biztos, hogy megfelelő szó, olyan egzotikusnak, vagy különlegesnek, formabontónak mondott táncanyagot is elmuzsikálnak, és feláll mindenki és táncolják, amit otthon egy átlagos táncházban nem csinálnak. Otthon egy átlagos táncházban játszanak egy blokk kalotaszegit, a végén van mezőségi, leginkább magyar palatkai, Vajda-Szent Iványi, Szárcsávási, széki, most már ritkábban, ugye a táncház mozgalom ikonikus alapító, a széki alapító anyaga, tehát a széki táncanyag az egyre ritkábban van jelen a táncházakban. Nagyon kevés anyag van. Ehhez képest itt tulajdonképpen ritka dolog az, hogyha egy héten van valami, ami kétszer is ismétlik, vagy háromszor. Nagyon sokféle, nagyon komplex, nagyon összetett, és nagyon szerteágazó, és nagyon rendszerezett, és alapos az itt élők táncolása, annak ellenére, hogy életüknek a legnagyobb részét azt egy a magyartól eltérő kultúrában töltik, még akkor is, hogyha nyilván akik ide járnak, azok hétköznapokban és a saját tánccsoportjaikban járnak, még ilyenek, tehát ezt én értem, de ennek ellenére olyan jó alapossággal van fölállítva tartalmi tekintetben ez a tábor. Én nagyon sokszor azt szoktam mondani a otthoni magyarországi tevékenységem során, hogy nagyon-nagyon sokat kell még a táncház mozgalomnak abban az irányba fejlődnie, hogy tényleg méltók legyünk a nagy elődöknek az üzenetéhez. Tehát Bartók és Kodály elképzeléséhez, narratívájához, a népzenéről, a népzene megtanulásáról, gyűjtéséről, értelmezésről, átadásáról, és ami nagyon fontos, hogy a táncházmozgalom alapítójának, Martin Györgynek, tehát a táncházmozgalom szellemi alapítójának, Martin Györgynek az ezzel kapcsolatos megközelítéséről, gondolkodásához méltóak legyünk. Ez még nagyon sokat kell fejlődni a magyarországi táncházmozgalomnak, és én úgy gondolom, hogyha Kodály, Bartók vagy Martin György az látja azt, amit a csipketáborban történik, és én hiszek abban, hogy látják, akkor ők ezt elégedetten nézik. De jó, zajlik. Gyönyörű zárszó. Beszélgető társaim Kovács Viola és Szanyú Gábor, a New Brunswicki kácsépések, azaz Körösi Csoma program ösztöndíjasai, akik tulajdonképpen most már otthon kéne lenniük, de meghosszabbították egy héttel az itt tartózkodásukat, a New Brunswickban töltött 9 hónapot egy héttel, hogy eljöhessenek a csipketáborba. Sziasztok! Szia! Szia! Csipketábor utolsó napján vagyunk, úgyhogy már lehet egy kicsit értékelni. Megérte maradni még egy hétig? 9 hónap hosszú idő, de hát nagyon megszerettük itt, és ilyenkor az ember egy kicsit búcsúzik, és kicsit megy haza, és igazából most van az, hogy most már itt is elbúcsúztál mindenkitől, itt se jó, otthon még nem jó, és most nagyon mélyen vagyunk. Értem. Igazából ebből a szempontból. Értem, tehát meghosszabbítottátok a búcsú időszakát egy héttel. És azért bele tudtatok ebbe a táborba merülni, hogy tehát
Néha el tudtátok felejteni, hogy tulajdonképpen már útban vagytok hazafele? Szerintem igen, abszolút. A héten a táborra fókuszáltunk, illetve arra, hogy még igazából ez az úgymond utolsó hetünk a közösséggel együtt. Úgyhogy a kanadaiak is ugye itt vannak, illetve több helyszínről, több városból is, akikkel egyébként az év közben megismerkedtünk. Így tényleg mondhatjuk azt, hogy megkoronázzuk az itt létünket, hiszen mindannyian együtt végzünk itt, illetve a mi ösztöndíj programunk az így végződik közösen az itteniekkel. Mit csináltatok a táborban? Mi volt a feladatotok? Mert nem csak simán résztvevőként, hanem oktatóként is beszálltatok. Igen, délután az úgymond szabadidőben oktattunk Kalotaszegi invertitát. Volt rá igény szabadidőben? Igen. Nagyon jó. Kellemes meglepetés volt. Azt mondják, hogy ezen volt a legtöbb táncos pár. Ó, akkor magyarázzuk el, hogy mit csináltatok. Azért, mert úgy van, hogy van egy délelőtti blokk, meg egy délutáni blokk, és ez a kettő között van, és ide tudtak jönni azok is, akik a tini csapatban vannak, a gyerekek közül, meg azok, akik zenélnek. Úgyhogy mindenki tudott jönni, aki szeret táncolni, igen. És pont tegnap délután megszámoltam, hogy 40 pár volt az oktatáson. 80 ember. Igen. És mit tanítottatok nekik? Egy kalotaszegi invertitát, ez egy román tánc. Magyarok is táncolják, de alapvetően egy román tánc. És ennek az alapjait próbáltuk meg minél mélyebben átadni, és próbáltuk minél jobban kidíszíteni utána az alapokat. És ezt minden nap, akkor ugyanabban az időben, a pihenőidőben. És lesz a gálán is ebből meglepetés bemutató? Hát olyan formában, hogy mi fogunk táncolni egy kis bemutatót belőle, és igen, majd a tanárokkal közösen egy kalotaszegi szaporával fogjuk zárni a produkciót. Ez még előttünk van, úgyhogy erről nem tudok többet kérdezni, viszont láttalak titeket a Pontozón, ugye, a színpadon is, a színpad mögött is, mindenhol. Igen. Szóval a 9 hónapotoknak az volt, most a Csipketábortól egy kicsit eltekintve a csúcs pontja, a végeredménye, vagy hogy látjátok, milyen volt ez a 9 hónap? Mennyire vált be az, amivel jöttet? Voltak-e konkrét ötleteitek, terveitek, vagy itt alakult, és az hogyan alakult? Hát kettős. Voltak terveink is, voltak, amik megvalósultak, voltak, amik nem, de igazából ugye mi Brunswickon voltunk, ott is táncpedagógusként dolgoztunk, tevékenykedtünk elsősorban. Ahol ugye tegyük hozzá gyorsan, hogy van 3 együttes, és az egyiknek 4 csoportja, Igen. Tehát a mákvirág, meg a csőrdöngölő, meg a szilvafa, tehát volt anyag, emberanyag bőven. Igen, és pont ezért is, mivel egy hatalmas közösségről van szó, már nagyon sok eseményük kialakult, nagyon sok rendezvényeik vannak, amit nyilván az idei évben is megtartottunk, de erre még ugye a Pontozó az elmúlt években sajnos a vírus miatt, Covid miatt elmaradt, és ezt most újraélesztettük. Szerintem ez volt az egyik legnagyobb eseményünk és szervezésünk az elmúlt időszakban. Nem csak nektek, hanem nekik is. Igen. A Pontozóról csak annyit, hogy én nagyon szerettem volna egy nagyon nagy fesztivált csinálni, ami sikerült is, és ez ugye ezt Melindával 3-an szerveztük, és annak minden előnyével, hogy 3-an szervezzük, mert nem tud elcsúszni a kommunikáció annyira, de cserébe viszont nagyon sok a feladat. És hát Melinda egy kicsit még gondolkozott rajta, hogy biztos csináljuk-e, és mondtuk neki, hogy itt vagyunk és csináljuk, mert azt mondta, hogy ő egyedül nem csinálja meg. És a hétköznapjaitokban milyen kárcsépésnek, néptáncos kárcsépésnek lenni New Brunswickon, New Jersey államban, Amerikában? Hogy látjátok az ő hétköznapjaitokat is, meg a tieteket is? Hát igazából mi pont ezt beszéltük, hogy kárcsépésként azt a feladatot, illetve az volt az elsődleges dolgunk itt, mint amit otthon a szabadidőnkben csináltunk. És az otthoni léthez képest szerintem azért nagyban változás volt, tehát úgymond sokkal jobban rá tudtunk koncentrálni, rá tudtunk hangolódni így akár a táncanyagokra is, tehát az emberekkel sokkal... tudott erről szólni. Igen, abszolút, csak ezzel foglalkoztunk, és nem volt mellette úgymond egy főállásunk, amit reggel 8-tól este vagy délután 4-ig
ott vagyunk és csináljuk, hanem tényleg napközben is ezekkel foglalkoztunk, felkészültünk, úgyhogy abszolút rá tudtunk hangolódni, és tudtunk koncentrálni. Ti is tőle? Nagyon is. Tehát már egyrészt csak az élményekbe is, hogyha az egész KCP-s programunkat nézzük, abban is nagyon sokat tapasztaltunk, és nagyon sok olyan tanulság volt, meg tanulság van, ami olyan, hogy nem biztos, hogy el tudom mondani, de hogy érezzük azt, hogy mennyivel többek lettünk, nagyon sok embert megismertünk. Egy kicsit nekem szükségem volt szerintem az amerikai mentalitásra, erre a pozitív kedvességre, ami Magyarországon sajnos a városi emberek között most nem annyira van. Igen, szóval az emberek mondjuk Budapesten nem olyan kedvesek, és nem olyan támogatók. Igen, mint mondjuk itt Amerikában. Uh-huh. Ezt viszitek haza, gondolom, meg azt a sok-sok kapcsolatot. És mit gondoltok, mit hagytok itt? Mik a visszajelzések az itteniektől, akár a csipketábor, akár a... Jaj! Szerintem, amiben két részre osztanám, amiben maradandót tudtunk alkotni, és ezáltal megváltozott a dolog, és van a másik, ami meg egy program, amit megvalósítottunk, és egy esemény nyilván az, hogy a gyerekek jobban szeretnek tanulni táncolni, és nagyon sokan nagyon fanatikusak lettek, tehát ha itt megnézzük a gyerekeket, meg van a felnőttek is, csomó mindenki azért jött el a csipketáborba is, mert mondtuk neki, hogy persze gyertek, szeretni fogjátok, nagyon jó lesz. És, mint a New Brunswickiakból, de nagyon sokat láttam itt közül. Igen, meg igazából, amit akartam kicsit hozzátenni, hogy nem csak New Brunswickba tanítottunk egyébként, hanem mi átjártunk Clevelandbe is, csináltunk egy koreográfiát, ami lesz majd a Cserkész Gálán, az lesz a zárószám, azt is mi csináltuk. Ez úgy van, hogy ugye a KCP-sek szerdától vasárnapig dolgoznak, mert a rendezvények vasárnapig vannak, és akkor vasárnap, amikor fel tudtunk kerekedni, akkor felkerekedtünk, elkocsikáztunk Clevelandbe, és akkor vasárnap este, hétfő este, kedd este próba, szerdán vissza Brunswickba. Ezt megcsináltuk 6-szor, vagy 5-ször. Hát igen, és ezt tegyük hozzá, ugye 5-6 óra út, hát inkább 6. Egy irányba. Igen. Szép. És aztán meg kedde, amikor meg nem tudtunk eljutni Clevelandbe, azokon a heteken pedig a New York-i Daily Bab együttest próbáltuk a Covid utáni újraindítani. Ugye ezek azok a feladatok voltak, vagy azok a dolgok, amiket ilyen szívből vagy hogy plusz, tehát hogy ez nem volt a feladatunk, úgymond, vagy hogy ez is azok közé tartozott, amihez próbáltunk minél többet hozzárakni, ez is egy... Mert láttátok, hogy szükség van rá. Igen. 2 produkció volt, amit létrehoztunk, és nagy volumenű volt. Az egyik az, hogy egy egyesített férfikart csináltunk New Brunswickba. Így van, az azt jelentette, hogy 25 férfi és gyerek énekelt egyszerre, és táncolt, és mindenki New Brunswick volt a nagypapától, a New Brunswicki volt a nagypapától a kisunokáig. Fantasztikus és volt. Táncolt, zenélt mindenki, és ez egy nagyon-nagyon szép volt, vagy számomra nagyon és új, mert volt. Hogy ez nem volt. A másik pedig a Magyar Napra csináltunk egy nagyon hasonlót, csak mindenkit belevontunk. Tehát a legkisebb gyerektől a legidősebbekig. Tehát ha ki lehet ezt mondani, hogy 4 éves kortól 73 éves korig táncoltak az emberek, nagyjából egy 100-120 táncos gyűlt össze, és a nagy színpad előtt egy nagy közös szatmári koreográfiát csináltak. Ami szerintem egy nagy élmény lehetett azoknak is, akik nézték, de akik táncolták, azoknak is. Meg hát nekünk is, hogy ezt megcsinálhattuk. Köszönöm, mindenból, amit mondtok, egyértelmű, de azért erősítsétek meg, hogy ti is úgy látjátok, hogy van itt jövője a néptáncnak, a népzenének, viszont kell is hozzá ember. Tehát kell, anélkül, hogy valakik nem teszik bele a szívüket, lelküket, és ez nyilván nem csak az idősebb
valamennyivel motiváltabb első vagy másodgenerációt, hanem a fiatalokat is élet, és erre New Brunswickon sok példa van, de hogy nélkülük nem megy. Tehát, hogy akár egy tábor, a Sala is mondta, hogy igen, ezt ő szervezi, de mögötte van egy csapat, tehát, és nagyon sok benne az önkéntes munka. Amit én erről gondolok, az az, hogy nagyon fontos az, hogy küldjenek ide embert, aki külső segítség, és mi mint egy katalizátor tudunk működni, de nem mi csináljuk azt a munkát, ami igazából, tehát mi beindítjuk a motor, de onnantól a járás azok az emberek, akik itt vannak. És amikor mondják, hogy köszönjük a munkátokat, hát igazából ti csináljátok a legtöbb mindent. Tehát nem fontosak azok az emberek, akik ide küldenek, de akik itt vannak, azok az igazi munkások. És ennek egy nagyon jó kultúrája van Amerikában az önkéntességnek, szóval ez szerintem nagyon szép dolog, hogy ennyi ember, ennyi időt, pénzt, mindent feláldoz. Igen. Mondjuk a magyarok között ennek van egy önös érdeke és olyan értelemben, hogy muszáj különben, tehát ez a feltétele a fennmaradásnak, de van, tehát nem minden magyarnak egyformán fontos ez, és azok nyilván nincsenek is ott, amikor osztják az önkéntes munkát, vagyis amikor jelentkezni kell rá. De valóban rajtuk múlik, úgyhogy köszönöm, hogy ezt mondtátok, hogy küldjenek újabb, hasonló, lelkes és aktív kárcsépéseket, akik tovább lendíteni segítenek igazából. Igen, igazából, tehát hogy ami nagyon fontos, hogy közösségépítő embereket kell küldeni, és erre kell szerintem egy kicsit jobban fókuszálni az oktatásokon majd, hogyha lehet ilyen javaslatokat, vagy ilyenekről beszélni, mert az sokkal fontosabb, mint hogy... Ki hány éves, ki melyik szervezetből jön. Igen. Mert az is fontos, hogy ismerjük egymást, és kapcsolatok, de talán a legfontosabb az, hogy az itteni embereknek kicsit jobban átadni azt, hogy ők maguknak mindent meg tudnak igazából csinálni, és mindent meg tudnak tanulni, csak el kell hinniük magukról. Köszönöm, ez gyönyörű zárszó. Beszélgető társam Fazekas Levente prímás. Szervusz Levente! Ha jól tudom, 7.-8. alkalommal vagy itt a Csipke táborban. Milyen változást látsz így a 7-8 év alatt, illetve ez 10 évet is felölel? Hát változást igazából, túl nagy változást nem látok. Tehát, hogy mondjam, olyan szempontból van változás, hogy generációváltás. Gyerekek nőnek, azok, akik tényleg gyerekek voltak akkor, amikor még először jöttem, vagy az első években, ma már tinédzserek, sőt, sok már elérte a felnőttkort is. Már oktatnak néhányat még mindig oktatunk, de hogy például ebben az évben volt egy olyan dömping, egy ilyen fiatal generáció, egy új generáció, akit eddig még nem is nagyon láttam például. És azok lassan fel fognak nőni, és átveszik majd a kezdeményezést. Ugye a kezdeti periódusban volt egy generáció, aki mostanra 40-50-es korosztálynál volt egy üres rész, és hát most jön az új generáció, akit végül is ez a tábor munkája nevelt ki. Egyébként meg hát változnak a zenekarok,
a helyszín ugyanaz, kb. Minden ugyanaz. Be van állva most már, és Le van válva, nem? be van válva. Igen, hát ami jó, azt hagyják, ami nem, azt azon persze változtatnak, de igyekeznek mindenki kedvével járni, és hát a fő cél az, hogy ugye amellett, hogy valami értékeset átadnak a következő generációnak, egy élménnyel teli héttel távozzanak az emberek, úgy menjenek el, hogy számolják a hátramadott napokat a következő táborig. Többen elmondták, hogy ez az egy hét célja egy egész évre szóló muníciót adni. Most láttuk a gálát nemrég, és nagyon sok fiatal állt ott ki veled. Gondolom arról beszéltél, amikor mondtad, hogy egy nagy csapat volt. Hány gyerek? Egy lányra emlékszem, de a fiúk száma az 10-valahány. Hát mikor még kisebbek voltak, mert ugye ezek visszajáró gyerekek, szinte minden évben találkozunk velük. Vannak olyanok, akiket tényleg minden évben tanítok, vannak változók, de hát vannak periódusok. Amikor kisebbek, akkor sokkal nehezebb őket rávenni arra, hogy ez most miért fontos. Szóval most megtanulunk, ugye nekik hát nem egy mindennapos tevékenységük ez, hogy most zenélhetnek. Habár lehetne az, de hogy az alkalomhoz kötődött. Hát nem egy olyan család van, ha nem ül össze egy zenekarra, nem olyan a szülő, hogy gyere fiam, húzz egy nótát, éppen vasárnap van, és anyád olyan finom levest főzött, hogy köszönjük meg neki, és töltünk egy jó vörösbort, 3 pohár után eszembe jutott egy jó nóta, amit még mikor hallottam, gyere fiam, húzz, de ha nincs meg ez, akkor ez elfelejtődik. Akkor csak egy tevékenység, ami a csipketáborhoz kötődik. Tehát itt nagyon sok múlik azon, hogy a gyerek mit lát otthon, hogy milyen zenét hallgatnak otthon, hogy ez mennyire intenzív. Mert a zenehallgatás az alapja ennek a zenének a megtanulásához. Tehát alapvetően ezt nem kottából tanuljuk meg, és itt sem lejegyzésekből, ha bár tudnak kottát olvasni, és ami fontos is, tehát a zenei írás-olvasás az egy nagyon pozitív dolog, de viszont ennek az alaplételeme az, hogy hallás után az auditív élményt próbáljuk visszaadni. Mert igazából ezt úgy leírni nem lehet soha, hogy olyan szinten tudjon megszólalni kottából, ahogy az tényleg élethűen meg kéne szólalni. Úgyhogy az otthoni légkör ilyen szempontból nagyon fontos. És van, ahol tucatszámra vannak a népzenei lemezek, és gyakran hallgatják őket, és van, ahol kevésbé, és ez is valahol visszatükröződik. Mert csak az egyetlen esély, hogy fülbe másszon. Nem születhet mindenki a magyar családba, meg a hajdú-német családba, tehát nincs mindenkinek eszentsége, de ha rákap, és ha ott a család mögötte, akkor is, ha nem több generáción át zenéltek, akkor lehet belőlük. Tudsz egy összehasonlítást ezek a fiatalok, és mondjuk azokkal, akikkel te otthon találkozol, látsz különbséget, párhuzamot? Mert hogy azért itt egy nehezített pályán vannak ezek a magyar fiatal zenészek. Egyrészből nehezített a pálya, hiszen ugye a magyarságukért még jobban meg kell küzdjenek, mint mi otthon Erdélyben, mert azért mi is azért tömbbe vagyunk, tehát Székelyföldön azért mégse szorvány. A szorványvidék az teljesen, szinte még rosszabb, mint ez az itteni. Viszont én nagyon fontosnak találom azt a kapaszkodást, keresést, tehát keresik a kapaszkodót, és jobban ragaszkodnak bizonyos dolgokhoz. Ugye ez egy íratlan szabály is, hogy aki a magyarságát megpróbálja megélni, mint egy nem normális közegben, annak nagyobb erőfeszítése van, és jobban is értékeli azt, amikor
kapaszkodókat keres. Egyik ilyen kapaszkodó az a kultúra. Ugye a nyelv után az, hogy hogyan énekelsz, hogyan táncolsz, és sok olyan egyént ismertem meg, akik otthonról eljöve, otthon egyáltalán nem volt fontos ez a fajta kultúrához való ragaszkodás, és itt mint kapaszkodó sajátították el, és most az a helyzet, ez a táncház mozgalom egyszer beszippant, akkor már nincs megvés, ez olyan, de a tornádó forgószél, csak vízbe a közepére, minél mélyebben. Amúgy jó, tehát ez beszélgettünk az előbb, hogy egy kissé belterjesnek tűnik itt kívülről, és tényszerűen az is. De ez egy olyan belterjesség, amelyik nem hordoz különösebb káros mellékhatásokat.